most ismét visszatér a lángoló légió. Erősebben és eltökéltebben, mint eddig bármikor. Egy kétségbeesett misszió keretében Karazhanba utazom. Mutasd magad! A tanítványom visszatért. Jó látni téged, Khadgar. Medivh? Hogyan? A szellemem ehhez a toronyhoz tartozik. Ó, persze. Medivh, annyi mindent kell tőled. Rosszul nézel ki, öreg barátom. Mit keresel itt? A lángoló légió visszatér. Szükségem van az itt felhalmozott tudásra, mindenre, amit felhasználhatok ellenük a harcban. Attól tartok, hogy a légiót ez alkalommal nem fogja bár varázslat visszatartani. Azért jöttél, hogy tudást szerezz. Ami neked kell, az egy fegyver. Én ezt nem értem. Egykor legyőzted a felmágiával megfertőzött énem, de soha nem tetted meg a következő lépést a sorsod felé. Eljött az idő, Azerothnak ismét egy őrzőre van szüksége. A bukásod után láttuk, hogy a hatalom kísértésének senki nem tud ellenállni. Nincs szükségünk őrzőre, Medivh. Akkor újra megkérdezem, mit keresel itt? Ki más, ha nem egy őrző, ha nem te? Ki áll ellen a rohamnak? Akkor fogadd el a sorsod, ahol minden, amit véghez vittél, minden, amiért eddig áldozatokat hoztál, semmivé fog válni. Még ha egyetértenék is, nem marad senki, aki ezt a hatalmat rám ruházhatná. Én még itt vagyok. Előre láttam ezt a napot. Halálom előtt elrejtettem ezt a könyvet a hatalmam eszenciájával. Nyisd ki, vedd magadhoz az energiáit. Nem, én nem vagyok képes. Nem szabadna. A te kezedben van Azeroth sorsa, Khadgar. Engedj a vágyaidnak. Mutasd meg a légiónak egy őrző valódi hatalmát. Légy őszinte, ha hozzám nem is, legalább magadhoz. Tudod, hogy ez a sorsod. Ó, igen, ez igaz. Minden nap gondolok rá, hogy őrző legyek. Most jobban, mint eddig bármikor. Tiszta szívből vágyom rá, hogy a légió megremegjen ettől a hatalomtól, és épp ezért ezt az ajánlatot soha nem fogadhatom el. Erős az akaratod. A testvéreimnek igaza volt. Kiváló szolgája lennél a légiónak. Soha nem leszek a légió szolgája, és ez a torony soha nem lesz a tiétek! Tudásért utaztam Karazhanba, de amit találtam, az egy figyelmeztetés, hogy nincs senki, legyen az akár őrző, aki egyedül szembeszállhat a légióval. Ahogy egykor össze kell fognunk, együtt, Azerothért!